Támogatónk a Makma. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, régen voltunk már négyen az adásban, és most újra itt van velünk Horváth András, a villanyautók legnagyobb tudora, akit már egyszer meghívtunk és elvállalta, és akkor az i3-est hozta nekünk, most pedig egy olyan autót, amit az elmúlt hónapokban hozni a hozzászólások szerint. Nem féltünk hozni, csak András most ért ide, hiszen így a kellemes decemberben, rövid nadrágban nemrég kaptad meg ezt az új Model 3 Performance-t. Én nagyjából ennyit tudok róla, viszont tényleg nagyon kíváncsiak voltunk a Teslára, mert jót vár tőle mindenki, vagy legalábbis érdekes eredményt vár tőle. Picit mutasd be kérlek az autót, és a privát indítatást mondd meg, hogy miért ültél át az i3-esből ebbe. Hát mert amikor voltam nálatok, akkor mondták, hogy ez a arrogáns, hülye gyerek, mit keresol, többet ne hívjátok, most is stb. Mondják, már írják, csak szólok. Pedig szerintem tök jól el voltunk. Viszont nekem is nagyon sokan írták, hogy mikor hozom már a lap timingba, és egyébként én kicsit félek tőle, hogy majd nem lesz annyira jó. És hát ugye Elon Musk azt mondta, hogy az M3-asnál jobb. És nektek biztos van itt M3-as köridőtök, úgyhogy engem ez egy érdekel, hogy igaza volt Elon Musknak vagy nem. Ez a pálya biztos, hogy nem kedvez az M3 ellen, mert ez egy kanyargós pálya, ez nehezebb, mint az M3, viszont majd így meg fog indulni kanyarból kifelé, úgyhogy szerintem tök érdekes epizód lesz ez. Hát, hogy miért ültem át Teslába? Azért, mert felajánlották, hogy átülhetek egybe, és hogy azonnal igent mondtam. Az őszintességet nagyon szeretem, ennyi. Egyébként ez tényleg így volt, meg azt gondolom, hogy én ugye elektromos autókkal foglalkozok, minél több autóval van sok tapasztalatom, annál jobb. És az i3-at 2 évig vezettem, most ez fél évig, 1 évig lesz nálam, aztán majd meglátjuk. Én azt gondolom, hogy teljesen más úgy beszélni, vagy videót csinálni egy autóról, hogyha mondjuk teszteled, és egy hétig nálad van, vagy rendeltetésre napi szinten használod, egy csomó plusz tapasztalatom van vele azóta. A rövid idő mióta mész vele, az beigazolta azt, hogy Elon Musk jó fele megy, meg a cég jó fele megy? Be. Szerintem igen, de hát majd meglátjátok. Technikai adatokat mondj egy picit, hol hajt, milyen lóerőt képvisel papíron? 460 lóerő, 640 Nm kb. Senki nem, egyébként ezt pontosan nem teljesen tudja senki, mert ezek ilyen píkek, tehát az elektromos motor az nem folyamatosan tudja ezt, hanem ilyen időszakosan, de ez egy ilyen jó közelítő szám, 2 darab villanymotor van benne, tehát van egy hátul, meg van egy elől, nem mindenféle tengelyeken megy, hanem a 2 motor teljesen függetlenül hajt, és majd érezni fogjátok, hogy így kigyorsításon így tépi magát a kezedből, tehát rendesen lehet érezni, az első kerék úgy hajt, hogy ilyen érdekes dolgokat szokott csinálni az, amikor az ember így lepadlózza. És itt majd nem kell a kuplunggal se játszani, semmit, csak nyomod és nem menni fog. Csabi, először hozzád fordulok, te is, aki tudtál Teslát hozni, most itt van. Nem kell ennyire befeszülni. Nem, de tetszik. Én nagyon kíváncsi vagyok, én teljesen neutrálisan közelítem meg, tehát nem vagyok se túl optimista, se negatív az autóval kapcsolatban, abszolút kíváncsi vagyok rá, tehát mindig nem vezettem soha Teslát, se Model 3-at, se másfajtát. Azt olvastam én is sok helyen, hogy ez megveri a 3-as BMW-t, van, aki egészen az M3-asig elbátorodott. Azért azt gondolom, hogy eléggé környezetfüggő, hogy hol és mi módon, biztos van benne megtudja, de azért, hogy pályán megverje, arra én nem számítok. A kíváncsiság, ennyi motivál egyelőre, és menjünk. János, te azért vezettél Teslát, hiszen volt már tesztautó a kezedben. Nem csúnyán nézel rám, nem vezettél. Tesla tesztautó nincs. Én alapvetően nem vagyok egy ilyen elektromos autós ember, nem azért, mert utálom. Itt a stábba tegye fel a kezét, egy 20-an állnak itt fölöttünk. Igen, Pistának nem mozdult a keze, Sütinek se, Bence a fogát birizgálja, Tibi nyújtja a nyakát, de nem tette fel a kezét. Igen, jó. Pista? Nem? Igen. Pista, elektromos autó rajongókat elektromos autó rajongókat. 2. Hallját a Peti hülyeskedik. Jó, Pista. A Vinyus, jó, kösz. Jó, szóval... Van valami támogatótok? Bólogat! Tehát ez egy megélhetési jelentkezés volt, csak szólom. Igen. Szóval, de alapvetően nincs velük bajom. Én is azt gondolom, hogy túlzás azt állítani egy ilyen autót, de nem is értem, hogy miért egy M3-ashoz kell ezt hasonlítani. Egy sima, nagyon erős 3-as le tud nyomni, az is egy nagyon dolog. Én mondom miért, mert kb. Hasonló árkategória, hasonló méret. De nem sportkocsi ez azért. Én vezettem M3-ast, most nemrég vezettem egy M2-est, és nem mondom, hogy rossz autó volt, meg sokkal könnyebb, mint ez lehetett érezni rajta, de nem mozgatott meg annyira, mint ez. És szerintem ami
ami nagyon nagy különbség, illetve amiért érdemes összehasonlítani, hogy hasonló teljesítmény, hasonló köridő lesz szerintem, legalábbis bízom benne, hogy nem Nagyon 52-t mentek vele, nem valami 50 alatti jót. Egyre inkább. De hogy itt 700 forint 100 kilométeres, nincs olajcsere, és így Persze, nem kopik, nincs ha így fékbetétcsere, nézzük, semmi. akkor úgy kell nézni, hogy menjünk ezzel 50 kört, meg egy M3-asra 50 kört. Hát itt tudna. Tehát az itt tudna M3-as ugye egyébként. arra van kitalálva minden téren, hogy azt a teljesítményt folyamatosan le tudja adni. Egy elektromos autó meg egy idő után visszaveszi a teljesítményt. Nem, ez nem. Tehát Tehát, ebbe hogy- van track mód, ez egyébként tök fontos, az biztos megkérdeznék a kommentelők, hogy majd bekapcsolom nektek a track módot, és majd be fog indulni a kis légkondi, ami az aksit meg a villanymotort hűti, és bármennyit tudsz vele menni, amíg le nem merül. Jövőre Taycan szeretnék. Szeretnék én is vezetni, ez érdekes lesz. Csak így Egyébként az, jó szólok, autó, hogy az egy jó autó lesz, de az árat majd nézzük meg. most nem venni, csak szóltam, Vezetni hogyha... Bejelentkezett, hogy hozza. Én is. Igen. Sziasztok, Porsche. Szóval az én elképzelésem szerint egy elektromos autónak nem egy sportos autónak kell lenni, már nem ennyire extrém sport, hogy pályán, hogy bizonyít, kit érdekel. Nézd, az a üzenet lényeg, amit az pont András ellentétes. mondott, hogy Igen. nagyon olcsón üzemeltethető, sokkal kényelmesebb, mert csöndesebb, és De beteheted chill módba, én egyébként abba használom, viszont hogyha ott vagy a Váci a lámpa mellett, és ott van valaki, esetleg egy jobb autó, akkor így átkantított sportba, és tudod, hogy nyerni fogsz. A piros hetes akkor mellett. most jönnek megint És a átnézel a tetőablakon a buszsofőrre, ne szedte. Tehát ilyenkor szokták, hogy odírják, hogy 4 perc, 37 másodpercnél a András. Miközben lejátszátok, én csak annyit akarnék hozzátenni Jani ellenében, hogy azért az autósport is e felé megy, és mégis az autósportot is el kell fogadnunk, hogy performance villany sportolás lesz, tehát milyen lenne utcára is performance Hát most az villany. Opel is, ugye? Opel is bejelentette 4 Lesz hónappal ezelőtt, versenyautó, igen. hogy jövőre Nem, de az i3-esnél is egyébként annó, hogy fair legyen, elmondtuk, hogy tök jó, ez tényleg jobb, mint az i3, csak nem biztos, hogy ebbe az irányba kéne tovább menni, mert az alap i3 is marha jól megy, az S még jobban megy, de inkább hatótávot kéne. Ugye akkor még a kisebb akkucsomagokról beszélgettünk. Tehát, hogy az, hogy van teljesítménytartalék egy autóban, az mindig jó. Kérdés, hogy ez milyen kompromisszumokkal Igen, én jár. a benzines autóknál se egyik ismerősömmel se arra ösztönzöm, hogy M3-as BMW-t vegyen, hanem vegyen egy olyat, Ez ami egy hiba. ilyen normálisan De csak azért nem, mert háromszor annyira kell az alkatrészet. Nekem is azért nem mondtad. Nem, te nem vagy normális ismerősöm, tehát aki közúton normálisan Mind a vezet, kettőt ezzel jár annak városban. szerintem tök fölösleges 460. Na most már mindenki egymásra megnézzük. beszélik, Jó, hogy akkor oké. kiinduljon. Te mész? Milyen köridőt tippeltek? Közöm Figyelj, sincs. nézzek neked egy M3-at. Nevésem sincs. Igen, Utána, amikor kimondom, akkor mindenki meg fog ijedni, és egy 47. 2 másodperccel lassabban. 47 Ahogy valami. tudod, kell a Vidd magaddal, telefonod, Ez a igen. kulcs. 47 valami, nem? 47 valaminek kéne lennie, mert az M4 az 46 700, Akkor és az M3 2014 az 47 324. Mondjuk elment. Na, igen, arrébb haladt. És nagyon-nagyon a futóművére vagyok kíváncsi. De nagyon jó a mozgás. Így nagyon nehéz. Van belőle a standard range, az csak 1600 kg, ez 1840. Igen, azért az fáj. És hogy lehet, hogy egyébként azon a pályán, vagy ezen a pályán a standard range Persze. jobbat menne. Mert 5-1 alatt van, az Igen, 100-on, ez mert hogy nem 3,4. fontos annyira az a plusz erő, mint amennyire fontos a 200 kg. De azért a mozgás az azt kell mondanom, hogy jó időt prognosztizál, nem lesz emmes idő, Nem. de így is úgy is meg fogunk csodálkozni. De 4 kerékkel megy. Track módban engedi kicsit csúszkálni, tehát itt többet enged, mint sima módban. Kíváncsi leszek. Az már mindenképpen nekem picit megdobogtatja a színet, hogy megy egy villanyautó, amivel 4 kerékkel csúszik kigyorsításon. Így van. Ezt alapvetően már el tudom fogadni. Azért ott megindul nagyon. milyen jó hangja felé. van, nem? Igen, milyen jó hangja van a parkolóban az M5-ösnek, igen. Szerintem egyébként élményre tudja ugyanazt, mint egy figyelj, erősebb izom. kíváncsi leszek Most az őszinte autónak a végére nyomatékleadás azért az eléggé. A hangot nem tudja, ez Hát tény. ennyi. Az nincs. De legalább hallod a gumit. Na most ugrik a majom a vízbe. Szegény Michelinnek. Igen, hát azt most meggyaláztuk egy picit. Igen. Csak kicsit.
két hátsó vadúj, megkaptam egy defektet. Az első kör ideje 47,88 másodperc, az összesített idő 1 perc 29,684 másodperc. Ups, Akkor tényleg megverte. mondanám én azt, hogy ups, mert hogy még a kompakt tuningolt 3-ast is megverte. Hát az nem volt erős. A M4 Nagyot az sóhajtottam. jobb Az M4 Cabrio-nál jobb fél másodperccel, az M3-nál 3 tizeddel, 0,80, az RCZ-R-nél is egy picivel. volt, az M4-nél meg 46,7. Az M4 lábon az 46,7, és a Competition meg 40, bocsánat, nem, az meg a Schnitzer volt, nem, az a sima 46,732. Hanyadik És idő? a Schnitzer, a Competition van 46,600-ba. Ez most per pillanat Jó volt. 32. idő. 47.0 az RCZR előtt, és 3 tizeddel az M3, és 5 tizeddel az M4 Cabrio előtt. Még az első körben volt hiba. Lehet, hogy a másodikban is, de az elsőben határozottan. Meg kell szokni, hogy a súlya az több az autónak, az érződik. Pont beszélgettük ezt az És 1800. mikor irányváltás van, akkor érződik. Igen, látszott is. Igen, tehát arra és ott hátul, ahol sűrű az irányváltás jobbról-balra, ott nagyon könnyen egyszer csak lecsúszik az évről, tehát ott nagyon pontosan kell menni. És kipörgésgátló mennyire engedi így, mert láttok, hogy ez egy 4 kerékkel csúsztázik ki Lehet vele, lehet. Gyenge. Szépen elkezd csúszni a hátulja, hát nem rossz. Vártál volna 47.0-át? Nem. Én Azért az, 48-ot itt azért az Nem, nagyon és nem. biztos, hogy nem vártam volna én. És Várj. Elon Musknak igaza volt. Sajnos, igen, innen üzenjük Elon Musknak, hogy adta neki. Az nézd, az elején, Ezt is lője ki az űrbe. előtte azt mondtam, hogy az bátor vállalás, de tetszett. Tetszett. Amikor érdemes volt elhozni. szomorúan ezt kell mondani egy BMW ellen, az annyira bírom. János, ez mert tetszett. elég egyet te is valahogy megszokd, hogy tényleg ki tudjátok hozni belőle a Figyelj, maximumot. a Nem kell neki tapadás gumi. az óriási előny, azért azt el kell mondjam, hogy Igen. rajtba is, meg a kigyorsításoknál tényleg, ahogy kijön a kanyarba, az őrületes. elképesztő. A Szerintem sebesség az egyenesbe. a kanyarba, főleg tényleg, hogyha gyorsan kell irányt váltani. Ez a gumi ugye jó rajta, tehát Viszont nem olyan széles, 235-ös gumik vannak rajta. jó, de ugye Szó-szó. mondjuk ha csak gördülési ellenállásra nézném, akkor nem is kéne nagyobb, meg még talán ez is túl sportos. Nagyot komolyat rajtol. A rajtidőre is kíváncsi leszek a 0,6-ra. Ott nagyon sokat hozám. Igen. Elindul. Ott egy Hát ott egy másodperc. ilyen Hát M3-on, ahogy ott egy ilyen elindulás M3-on után nagyon az sokat. első Igen. lassítónál ott az érzet, hogy Én ebbe bíztam, hogy ott indulásnál egy másodperc, Az egy meg körön, a hátsó az egy körön egyenesen. az nagyon sokat számít ez a rajt. jobb ez az autó, mint gondoltam, el kell, hogy ismerjem. És futóműbe se rossz. Nehéz, ennyi. Nehéz. De hogyha ebből ki lenne rakva mondjuk Majd egy 300 kg, Hozok egy standardet, már csak jövőre, de ugye az 1600 kiló csak. ez mennyi? Az gyengébb, sokkal Ez gyengébb, ez 1800. 1840. Ja, a dupla motor miatt. Igen, és meg ugye az aksi hűtés, meg minden, érdekes lenne ezen a pályán egy standard range-et megnézni. Mert azért a 200 kiló ezen a pályán rengeteges számít. Sok. Hozzáteszem, Jani hogy magához képest sokkal kulturáltabban, hogy tesó. És így 4 kerékkel Jaj, csúszom. de bátor. Most megy el a Ralico Szilva? Nem igaz. sok helyzetben az, hogy elől is húz, az segít rajta olyan szempontból, hogyha egy kanyarkijárat nem pont ideális, akkor rálépsz, és az, hogy az elejét is kicsit húzza, meg még a hátulját csúsztatja, az pont annyit javít a szögön, hogy ki lehet jönni jól a kanyarból. De viszont az a 200 kg az meg az első tengelyről hiányzik, igen, nem? igen, Az igen. mondjuk jó. Nagyon szépen teljes. Szerintem ez egy jó kis autó. Nem véletlenül mérnek mindent ehhez az autóhoz most elektromos front. Mindent ehhez mérnek. Az első kör ideje 48,208 másodperc, az összesített idő 1 perc 31,419 másodperc. Akkor azért sokkal jobbat mentél. Már lehet, hogy már elmelegedett neki a fék. Tehát 1,2. A fék az nem az erős Az pontja sok. ennek az autónak. Igen, 1,2, és utána pedig lesz Vagy belőle hibázott. Sok, hát majdnem 1,8, 2, igen. 1,8. Igen.
Szeretnék, meg kíváncsi vagyok rá, felkeltette az érdeklődést. Igen, azért a hátsó Egyébként kártya szerintem ő is nem illa. track módban volt már, mert te leállítottad. hogy Nem kiszálltál, állítottam le, csak kiszálltam. Csak P-t nyomtam. 1,2 az első körön és 1,8 Nem, összesen. Lilul a hátsó tárcsa is, Igen. Csabi vett észre. Milyen élmény volt? Hát az ESP programozás azt szerintem azért megérne még egy misét. Akkor lehet, hogy nem trackben volt. Lehet, hogy nem trackben voltál. Iszonyatosan furcsa helyekre egyszer csak megfékezi elejét. Akkor nem track programban módban mentél. Mert azt lehet, hogy kiszállsz, Lehet, és akkor akkor magától. lekapcsolja, mert Én nekem is azt hittem, hogy lekapcsolja. Én csak P-be raktam és kiszálltam, semmihez nem nyúltam Úgyhogy, egyébként. De akkor megnéztük a track mód nélkül Igen, is, igen. tehát egyébként Így olyankor sem elég rossz. erősen dolgozik. De Hát most az sem egyébként rossz. az idő azt kell mondani, hogy így sem rossz. rossz azért a 48 eleje. Tehát, hogy úgy, ha az nem lenne, akkor szerintem még egész korrektet lehetne vele menni. Furcsa, és hogy az ilyen darabosan csinálja. Tehát belefékez, majd ő is érzi, hogy ez simán belefér és elengedi. És egy kanyar elejéken csinál egy ilyet. És akkor mindig így megtorpan, meg a rázókörre rámész, akkor is belefékez. Úgyhogy azon még lehetne csiszolni, de hát borzasztóan megy. Igen, nehéz, de szerintem nem annyira kellemetlenül nehéz. Úgyhogy egy jól kezelhető autó egyébként, tehát hogy tök jó. Pozitív csalódás abszolút. Tehát, hogy Miután az ellenfele is villany lesz, azt mondom, Andris maradjon. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Rédei és Pál ügyvédi iroda, az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Térjünk át a Leafre, hiszen gondolom vezettél ilyet is, tudsz róla mesélni. János is vezetett ilyet. ő is vezetett Hát olyat. gyerekek, akkor rajtam kívülük mindenki képben van Leaf-fel, valaki mutassa be, mondjuk András, mit kell erről tudni? 40-es, én ennyit hallottam. Igen, 40 kWh aksi van, abban ugye 75 kWh van, nettó 72 körül. Kb. Mi a range egyébként? Neki? Aha. Ugye autópályás tempóban 300-350, ha így a 140-143-mal megyünk, hogyha országút, meg város, akkor ilyen 500 km, 4-500 Jó, között. köszönöm, bocsánat, egész csak még élhető. kíváncsiság. Hát ennek az autónak az pont le tudsz menni Szegedre. Annak mennyi a 110-zel. range-e? És az Igen, ott az akkor annyi. tölteni kell. Hát jóval kisebb aksi, nem annyira hatékony egyébként a Leaf, mint például a Teslának ez a nagyon nagy előnye, hogy iszonyatosan hatékony. Ez a legrosszabb egyébként, ennél csak jobbak vannak, tehát ami nem performance, az még messzebbre megy el. A Leafnek ugye nem hűtött az aksia, ez azt jelenti, hogy nem tudod sokszor villám tölteni, az egy hátrány, viszont fele annyiba kerül, mint ez az autó. Aha. És ugye jön be most belőle a 60-as, az már tudni fogja ezt a 300-350, akár 400 Volt belőle valami kilométert. limitált, ilyen erősebb verzió is, nem? Vagy van? Az a 60-as erős. Majd most jön a 60-as. Ja, csak az a Majd 60-assal jövőre. együtt, annyi. Nálunk, Jó. meg ugye ő első kerekes, ő 4 kerekes. Igen. Jó, hát Ja. ez most egy átlagos elektromos autó, Hát ha ez úgy nem tetszik. fog bemenni. Igazából a i3-hoz van kell már majd még még. ez Igen, nem, ezt az Nem az i3-hoz S-hez, adom. Mert Sína i3-hoz Igen. tudjuk. Hát ez 52 körül idő lesz, gondolom. Igen. Srácok, játsszuk le, és Vagy egy Golfhoz. Igen, Vagy egy azzal Golfhoz, is igen. mentünk. Megyek? hajrá, hajrá! Azt a lelkesedést. Jó, most figyelj, a Tesla nekem pozitív volt abszolút. Most azután most Olyannyira, az egy- hogy itt már kiskönyörögte, hogy a András szerezzen neki egy Az nagy hétre. elismerés szerintem, hogy szerezzek egy hétre. Igen, igen. Hát szerintem jó kis adás lesz ez. Az biztos, hogy rengeteg komment lesz, hogy miért nem majd az Alfa Giuliával hasonlítottuk össze. Hát azzal is össze lehet, de most... Össze, megnézzük meg az időre, mert azt is megvette. Persze. Megverte azt is? Nem. Azért azért az egy erősebb autó. Ja, De most közben az elindult az Csabi. etalon ilyen szedánban? A hátsó Az kerekesben. hátsó kerekesen nagyon, tehát hogy az a 6 tizeddel Ez mennyivel megverte. lassabban megy az egyenes, mint a Tesla? Igen, ráérünk beszélgetni legalább. Hopp, Tehát valami? olyan Hát az is furcsán. nehéz. Az is azt hiszem 1600 kg. Hát muszáj az aksi miatt. Pistára nézek, Pista jobban tudja a számokat, mint én, tök jó. Mert én egyébként én bevallom őszintén, mert nem is nézegetem ezeket annyira, csak így beleülök, Nem talán a sima i3-nak az ideje. és legyen jó. Egyébként az viszont egy nagy ötlet a Teslától, hogy ilyen gumit raknak rá, tehát hogy... Csak ezen van ilyen. Igen. Mert Azért látszik le az darálva szépen az oldal. Persze, igen. Hát, hogy be lehet melegítve. Hogy Az a 4 kör. Ez ilyen. Azért még bírna itt egy pár kört szerintem. Persze. Majd a Pista most megy bele szerintem egyet.
Érdemes kipróbálni, nagyon jó autó, és így tényleg én szerintem adja az élményt. Tehát a hang nincsen, az tény, de hogy azt megszokott egyébként. Ezt már nem is kell bizonyítani, mert az óra megmutat. Most vezettem az M2-es BMW-t, semmilyen hangja nincsen. Tényleg, ott kapcsolgatta nekem a haverom, hogy bekapcsoljuk a kipufogót is semmit, tehát hogy így... Amint turbó van, az ilyen... Már nem az igazi. Bocsánat, ne haragudjatok, de... Az első kör ideje 52,572 ezred másodperc, az összesített idő 1 perc, 39,550 ezred másodperc. Hát ez ugyanaz, mint a BMW i3 Rex. Egy tizeddel rosszabb. Konkrétan egy tizeddel rosszabb, mint a Rex, így van. Így van. Az S az 1 másodperccel van előtte, egy 1,1-el, és egy tizeddel lassabb, mint az i3 Rex. Ugye a Rex is nehezebb a... Tehát ha valakinek ez fontos, hogy az i3 megye jobban, vagy a Leaf, akkor most ugye egy tizeddel az i3 jobban. Tehát gyakorlatilag csont egyforma. De szerintem ez a Leaf ez nagyon jó autó. Abszolút. Vezettem. És ha majd Hát meg lesz a ezek a 60, gumik egyébként nem segítenek a formavilága, azt azért fejszével csinált. Ajjaj. Sötétben. Egy tizeddel lassabb, mint a sima i3 Rex, amihez próbáltuk hasonlítani. Ugye? Teljesen jó. Tehát, hogyha Kitörő ezzel... lelkesedést. Nem kérdezi az élményt, mert nem tudod épp azt akartam, hogyha ezzel kezdjük, még lehet, hogy mosolyognék is, de így azután nehéz. De nem, most ha azt nézzük, hogy egy ilyen alsó-közép kategóriás autóval összehasonlítani, mondjuk amiben van egy ilyen 3 hengeres 1 liter turbo. 1 liter turbo, ugyanannyi élményt ez is ad, viszont ennek még nyomatéka is van, tehát hogy a hangélmény abban se jó, ebben nincs. Kiszámítható. Hát szerintem bocsánat, de hogy a 3 hengeres Warburg hangnál lehet, hogy a nincs jobb. Lehet, így van. Amikor én a Leaf-fel jártam, hogy pont az maradt meg bennem, hogy annyival pihentetőbb, főleg a belvárosba járkálsz, hogy ennek nincs hangja, tehát nincs az a folyamatos búgás. Igen, ugye a 3 henger az tényleg a 3 hengeres nem kifejezetten bántó. Úgyhogy egyébként ugyanaz az érzés visszajött egyből, mint amit Leaf-et már próbáltunk, hogy maga az autó ergonómiája nekem annyira nem jön be, hogy őszinte legyek, az üléspozíció, meg ilyesmi, a kormány nem állítható tengely irányba, azért ez így 2020 környékén már úgy, hogy mondjam, de maga a vezetési élmény az nem rossz. Billeg, magas, ez az ekogumi, ez nem segít nem, cserébe, hogy nézem, nem is bír sokat, de figyelj, teljesítményben meg untig elég. Hát egy átlagos közlekedéshez még ez a teljesítmény hát se baj lenne, kell. ha mindenki ilyenne járna. Ez nagyon nagy baj lenne. Nem tudnád legyorsulni. Nem azért. Meg mondom, hogy jön majd a nagyobb, ugye a nagyobb aksival erősebb lesz, szerintem az egy tök jó opció. Jó opció, de nem hiszem, hogy szükséges. Ilyen nagyobb a hatótáv. A nagyobb aksi igen, csak hogy az erősebb. A féktárcsára, hogy merek rá rúgni, ennek is piros inkább nem. Meg hátul a csík, arról lehet megismerni, hogy a dual motor alatt van egy piros csík, és arról lehet tudni, ez erős. Majd most már figyelni fogom ezt a városba. Én ezt egyébként kezdő jogsosok kezébe nem adnám ezt az autót. Nekem is okozni meglepetést. Kéne egy olyan szoftver, hogy Hát van chill mód, tehát lehet abban. Egyébként be tudod állítani, tehát hogyha fiadnak odaadod mondjuk, akkor le tudod limitálni. Hát a kulcsot az mondjuk ez olyan, a jetskiken van, ugye a tanuló kulcs, meg a éles kulcs. Az mondjuk tök jó. Igen. És olyat nem tud, hogy felismeri ki őt bele, ilyen arcszkennerre? Arcszkennerre nem, de egyébként vannak profilok benne, meg azt talán lehet, hogy a telefon alapján. Vagy a kulcs, vagy a telefon. A telefon alapján tudja, hogy ki ül bele, tehát hogyha többen használják, több telefonnal, akkor tudja, tehát akkor már beállít mindent rád. Ez mondjuk azért azt menő. mondom, hogy igen, tehát hogy ez egy kicsit időutazós. Igen. Ez az, amiben a klasszikus gyártók le vannak maradva. Hát eléggé. Hogy így jön egy szoftver update, és kapsz mondjuk holtérfigyelőt. Igen. Meg így, mit tudom én, kapsz dashboard camet, és így fölvesz mindent az autó, ugye két oldal, sok kamerával, front kamerával, nekem már volt is egy szituáció. Igen, és ott egy memóriakárt, és így biztos, hogy az olvasók, meg a kommentelők, meg a nézők marhára kíváncsiak, azért mondja egy árat, mert 21 millió. Így ez? Így ez. Ez a fullos. Nézd, sok pénz. Olcsóbb, mint egy M3 csak. Igen, azt akarom, hogy sok pénz, de ehhez a tudáshoz... Ez egy nagyon jó ár. Nyilván drága, de én sem tudom megvenni magamnak, azért szereztem egyet, egy használat. Hát figyelj, az i3 az ugye ez a 10 milliós kategória. Hát de mondjuk az várjál, i3S, ami a tied volt mondjuk, az 18. 18. Na ott már azért... beszéltünk, hogy ott már ezek a lóc. Ja, megy Jani.
Szóval az az igazság, hogy elgondolkodtató. Ebbe az a jó, hogy nagyon olcsón tudsz egy sportkocsi teljesítménnyel járni, Igen. hogyha akarod. Igen. Tehát nincs fenntartási költsége, tényleg nincs az, Meg hogy egyébként 10 000-enként olajcsere, az, hogy nem fogy rajta egy féktárcsa. Jó, ez mondjuk nem fékbetétel. Tesla függő, ez eleve az elektromos autózás. Így van, így van. Tehát, hogy, Csak ebbe ott a hogy teljesítmény is Persze, akad. abszolút. Önvezetéssel hogy állunk? Idén elvileg már jön az a szoftver update, amivel a piros lámpákat, stop táblákat felismer, és városba is fullan menni fog. Aha. Autópályán, ugye az a baj, a magyar közlekedést azt nem szereti. De egyébként éjszaka jöttem haza a Szegedről, kicsi volt a forgalom, 90%-ban önvezetéssel jöttem. Indexelt sávot vált, tehát bele se kell nyúlni a kormányba, megnézni, hogy van-e ott valaki, sávot vált. Van Navigaton Autopilot. Körideje 53,847 ezred másodperc, az összesített idő 1 perc 41,53 ezred másodperc. Jánosnak mindig kimerülnek az aksik, nem? Jól érzem? Igen. Igen. Igen, mert ugyanakkor a különbségeket kapott. Ebben sem mint ment a teszt. track mód. Igen. Ja. Ebben mondjuk nincs, igen. Nincs. Nem is kell be. Nem. Különbségben ugyanannyikat kaptál, mint a Teslával, tehát valószínűleg hozzád már lemerülnek az aksik. Ja, nem. Hát ugye én ezeken a magas gumikon, egyébként a második körre teljesen már nem is tapadt, tehát hogy ez az Ecogumi ennek a 4 kör az hát a kuka. elég furán kb. néz. Tehát, hogy de nem is ide kell ezt szétforgácsolódott egy megbizonyítania. Tehát szerintem nagyon jó utcai használatra, ide meg abszolút alkalmatlan. Tehát, hogy ez a Teslára nem De elmondható. egyébként visszatérve, bocsánat, csak hogy a Mercinél is elmondtuk, olyan szempontból unikum, hogy ilyet is lehet akár bérelni. Tehát, hogyha valaki Igen. akar városba És jönni, szerintem tök járni, jó, tehát hogyha főleg valaki ugye kicsit rendszerető és meg is szervez, hogy hol fog majd töltögetni, tehát olyan szállások vannak, meg mondjuk ez minden. elmegy azért, mennyi, 3-400-at elmegy, nem? Hát az 40-es nem, a 40-es 200 és 300 között. Én is 200. Azért városba 200-300 Városba sok. elmegy 300. Nem, az csak, hogy van olyan ismerősöm, aki úgy jár nyaralni, hogy ilyen elektromos autóval, és Ez ha... mondjuk És pervers. megtervezi az És utat. igen, de hát ha tudod, hogy mikor hova érsz és nem sietsz, akkor meg lehet annyival oldani. pihentetőbb, meg minden tényleg. A Tesla vezetésére Csabi érzett rá jobban elsőre, így minden értékünket ő birtokolja. A lényeges 0-60-as gyorsulási adatunk 2,12 ezred másodperc, amit Csabi hajtott végre természetesen, de érdekes, hogy Jani mindössze 3 kilométer híján elérte a 100-at az első féktáv előtt. Csabi láthatóan kevesebbet lassul a kanyarokban, és az első körben el is éri a maximális sebességünket 131,9 km/órával. A sikánon nem kevesebb, mint 10 km/órával gyorsabban tud átmenni Janinál. Nagyon ritka kakucsról olyan telemetriát látni, ahol a maximális gyorsulás 1,44 G sokkal nagyobb, mint a maximális lassulás, ami mindössze 1,24 G. Mindkét kör Csabi nyeri számottevő előnnyel. A Leaf értékei még elektromos autó létére sem olyan acélosak már. Csabi ennél az autónál is vezet tempóban, úgy látszik kézre állnak neki a villanyautók, és ugyan minden értéket ő képvisel, egyedül a gyorsulási értékünk Janié, a 0-60-as, amely 3,595 ezred másodperc. Igaz, csak 100 különbségek vannak a pilótáink között. A korábban tesztelt BMW i3 ideje csak oktatásképpen 3,18 ezred másodperc volt. Csabi korábban tud kigyorsítani az egyenesre, és ezzel az autóval is lényegesen gyorsabb a sikánban Janinál, így az első kör az övé. Jánosunk szokásával ellentétben korán fékez a második kör elején, sok lendületet veszít. Nagyon furcsán mozog a Leaf ebben a kanyarpárosban. Az egyenes végén Csabi éri el a maximális sebességet 109,8 km/órával. Érdekes, hogy a maximális lassulási értékünk csak nem megegyezik a Tesláéval, jelen esetben 1,21 G. Ennyik voltunk mára, köszi Andris, hogy itt voltál, remélem hozol majd még mindenféle Teslákat és mindenféle Én már villanyautókat is. mondtam a rendelést. Keressetek bennünket Instán, Facebookon, YouTube-on, mindenhol, keressétek a... Hát nem kopaszodik, de őt. De fú, De nagyon, kopaszodik, nagyon tehát őt is. kopaszt. Jövő héten itt leszünk, sziasztok! Ciao. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.